Erekciós problémák. Videófogyasztás, amiket sose vállalnál fel társaságban. Romló párkapcsolatok és vállások. Egy szóval összefoglalhatók ezek kapcsolata. Pornófüggőség. A pornó az emberek nagy többségének jelen van az életében, órákat töltenek vele telefon vagy számítógép előtt, mégis szinte tabu téma. Pedig fontos lenne beszélni róla, mert ma már tudományos bizonyossággal állíthatjuk, a pornó veszélyes rád. Nem csak a lelkedre, de a testedre nézve is. És ez puszta fiziológiai tény. Az agyunk működése évezredek óta változatlan. Biológiailag két legalapvetőbb célja az életben maradás és a szaporodás. A pornográfia azonban nem kiszolgálja az agy egészséges szexualitás igényét, hanem extrém és mesterséges módon megfertőzi azt. Vessünk egy pillantást az agy működésére. Az agy egy kulcsfontosságú részének, a jutalmazó központnak a feladata az, hogy a túlélésünket és fennmaradásunkat elősegítő célokra motiváljon bennünket, majd megjutalmazzon érte. Amikor egy kívánatos tevékenységet végzünk, a jutalmazó központ válaszul egy dopamin nevű anyaggal árasztja el az agyunkat, ez okozza az örömérzetet. Pornónézéskor azonban a videók változatosságának köszönhetően az agy magasan tartja a dopamin szintet, ami így felhalmozódik. A felhalmozódás miatt az agy fokozatosan toleranciát alakít ki a pornó iránt, ami miatt az örömérzet megtapasztalásának a küszöbe is egyre feljebb csúszik. A legriasztóbb azonban, hogy a jutalmazó központ agyi átrendeződéseket is végrehajt. Egy a dopaminnal együtt felszabaduló protein, delta-fosz-B, új agyi kapcsolatokat alakít ki az örömérzet és az azt kiváltó tevékenység között, annak érdekében, hogy megjegyezzük azt. Az új idegkapcsolatok megerősödése miatt az agy egyre jobban vágyakozik az örömöt okozó tevékenységre, jelen esetben a pornóra. Így idővel hiperérzékennyé válunk minden olyan jelre, ami a pornónézéshez köthető. Így az egyedüllétre, a számítógép látványára vagy a böngésző megnyitására. Persze zömmel ezek tudat alatt történnek. Az emelkedő pornónézés hatására tehát az agyunk érzékenyebbé válik azokra a jelekre, amelyek kiváltják a pornó utáni vágyat, ugyanakkor egyre immunisabbá is válik a pornó által kiváltott örömre. Tehát a függőségben szenvedő egyre jobban akarja az adott tevékenységet, miközben egyre kevésbé szereti vagy élvezi azt. A pornó, ami kezdetben izgató volt, unalmassá válik, extrémebb, erőszakosabb videókra lesz szükségünk ahhoz, hogy ugyanazt az élvezeti szintet elérjük. Egy 2012-es 1500 férfit vizsgáló kutatás alanyainak 56%-a arról számolt be, hogy a szexuális ízlésük extrémebb és abnormális lett. Ez persze nem csoda, a pornófilmek 88%-a erőszakot tartalmaz. Hevesi Kriszta szexuálpszichológus szerint a mai fiatalok nem csupán előnyben részesítik az internetes pornót a valós szexuális kapcsolattal szemben, hanem a szexuális zavarok is előbb jelennek meg náluk. Elmondása szerint az erekciós probléma is egyre gyakoribb a 40 év alattiak között. A pornó hatására továbbá az agy szürke állománya zsugorodik, a motivációs készség romlik, az örömérzet eltompul és erősödik a depresszióra való hajlam. A pornó persze a párkapcsolatokra is rendkívül káros hatással van. Így például a válás valószínűsége megduplázódik azoknál a pároknál, ahol megjelenik a pornó, illetve a nők 3-szor nagyobb eséllyel válnak el, ha elkezdenek pornót nézni. De mit tehetsz akkor, ha már belecsúsztál? Először is fontos kimondanod magadnak. Nem vagy rossz ember attól, hogy pornót nézel. Ne engedj a szégyennek, merj beszélni róla a barátaiddal vagy családoddal. Mások is küzdenek vele, csak nem beszélnek róla. Kezd el abbahagyni a pornónézést. Amikor jönnek az elvonási nehézségek, tudatosítsd magadban, hogy ami történik, fiziológiai folyamat és el fog múlni. Ha véletlen megbotlasz, ne ess pánikba. Legyél magadra büszke, hogy ilyen sokáig kibírtad, és folytasd a leszokást. Az elhangzottakból nyilvánvaló, hogy a pornó nem ártalmatlan időtöltés. Emberek millióinak nyomorítja meg a magán- és társas életét, ami rendkívül komoly népegészségügyi kockázat. Ezeket figyelembe véve, maradhat a pornó pusztán magánügy? Vagy szükség van pornópolitikára?
Ha tetszett a videó, lájkold az Axioma Facebook oldalát, és iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.